Holnap indul a Minden gyerek lakjon jól idei akciója. Az alapítvány célja, hogy a leginkább veszélyeztetett helyeken megfelelő ennivalót kapjanak a gyerekek. Tavaly a 33 leghátrányosabb kistérségben 5000 iskolásnak segítettek. Olyanoknak, akik nagyon kevés húst és gyümölcsöt kapnak, ellenben nagyon sok rántott levest. Hegedűs Zsuzsa, az alapítvány kuratóriumának elnöke azt mondja, mindazok támogatását várják, akik felnőttként hajlandóak felelősséget vállalni azokért a gyerekekért, akik az ország leghátrányosabb helyzetű kistérségében nem jutnak a fejlődésükhöz szükséges jó minőségi élelmiszerhez. Ezek a gyerekek ugyanis egytől egyig a mi gyerekeink. Az este vendége Hegedűs Zsuzsa, szociológus, az alapítvány a kezdeményezés létrehozója, a kuratórium elnöke. Jó estét kívánok! Ahogy mondom, tavaly indult az alapítvány a kezdeményezés, akkor elsőként Kisterenyén osztottak csomagokat. Ezt meg is mutatom, mert ebből nagyon sokan támogattak minket, nem tudom, hol kell mutatni. Valahogy majd a kollégáim mutatják. Mik a tapasztalatai az első évnek? És idáig jutottunk, a végén 5000 gyerek kapott, egyébként nem csak iskolás, hanem óvodás is. Egy fillér nélkül kezdtük, nem volt se alapítvány, sem, és idáig jutottunk el. Sokan segítettek? Mik a tapasztalatok? Abszolút, de hát azért sokkal, tehát igazából én akkor is azt mondom, hogy ez egy tűzoltó akció. És az derült ki, hogy ezt tisztázzuk. Magyarországon, most mondom a számokat, 2009-ben ez azóta nőtt. Körülbelül kicsit kevesebb, mint 2 millió 18 éven aluli van, amiből is tessék megkapasztani 445 000, tehát már az kb. 500 000, de mindegy, 445 000 ér olyan családba, az egyfőre jutó jövedelem nem éri el a 27 000 forintot. Na most ebből, ugye azt szoktam mondani, hogy minden rosszban van valami jó. Az, hogy Magyarországon mindenütt vannak ilyen gyerekek. Tehát Budapesten is, nem csak ami azért mégiscsak az ország legfejlettebb területe, de hogy regionálisan, ezt is megmutatom, a leghátrányosabb, 47 leghátrányosabb kistérségben csomósodik a probléma. Az egy katasztrófa, de ugyanakkor egyszerűen kezelhető a történet. Itt él 200 000 gyerek a 445 000-ből. Tehát a lakosságnak körülbelül az 1/5 él itt, viszont tulajdonképpen a gyerekeknek majdnem a fele itt él. Tehát itt nem arról szól a történet, hogy amit most elindítunk, az megoldja a problémát általában. Ezt már nagyon sokszor elmondtam az elmúlt 6 évben, a felülről diktált megoldások nincsenek. Tehát nem lehet egy receptet ráhúzni mindenkire. És az elmúlt 6-8 évben például ezen a téren, most nem beszélünk arról, hogy mennyi pénz hova tűnt, tehát most nem akar beszélni, azért nem működik semmi, mert nem lehet ugyanúgy kezelni a problémát ott, ahol kis településeken nincs is munka lehetőség, tehát nem is jutnak el odáig. Azt szoktam mutatni, hogy ugye itt élnek a munkanélküli szülők, és itt van munka. Hogy a fenébe lehet eljutni ide, amikor nincs 27 000 forint jövedelem sem egy főre, nincs pénz vonatra, semmire, hogy jut el? Erre irányul most az idei akció. Az idei akció következőről szólt, tavaly azt mondtam, hogy a fehérje és gyümölcsöt viszünk az iskolákba, óvodákba, az egy tűzoltó akció. Most még mindig csak részlegesen tudjuk megoldani a problémát. A cél az, hogy az összes ilyen család, ebből 60 000 van ezekben a régiókban, ezek azért 60 000 család. 60 000 család, tehát kb. 200 000 egy gyerekre. Ez a 60 000 családnak biztosítsunk, majdnem mindegyiknek van udvara, azt, amiből nem csak meg tudnak élni, tehát egy családra, egy 6 tagú család teljes évi szükségletéhez kapnak vetőmagot, az önkormányzatok feladata, hogy rendbe hozzák, tehát termővé tegyék a kerteket. 1-2, itt vannak a variációk, lehet különböző kisállatokat, tehát vagy 40 napos csibét, vagy 6 nyulat, 10 napos csibét, stb. Válogathatnak. Tehát saját maguknak termelik meg magyarul. Nem csak saját maguknak, ezt meg is kapják, ez mind annyi. Tehát ez egy olyan mennyiség, hogy ha meg is eszik a kisállatok nagyobb részét a télen, ha csak 3 tyúkot ráültetnek utána a tojásra, akkor újra kezdhetik egy évet. Abban is segítenek? Bocsásson meg, hogy kell ezt csinálni? Persze. Mert gondolom a családok vállalják, de hát ez egy szakma, hogy kell a növényeket termeszteni. Ezen dolgozunk most már hónapok óta, rengeteg önkéntessel. A vetésforgótól kezdve az, hogy mikor kell ültetni, hogy kell csinálni nyúlkertezet, mindent kapnak, minden család, de a települések jelentkezhetnek, tehát ez nem egyénileg lehet jelentkezni, és megmondom miért. Egyetlen egy feltétel van, hogy a település összes rászoruló családja kapja. Tehát vagy mindenki, vagy senki. És meg is mondom miért. Ez nem arról szól, hogy vannak jó, meg rossz leszakadt családok. Egy gyereknek
az mindegyik a mi gyerekünk, hogy hubikék, sárga, szegény, gazdag, okos, buta a mi gyerekünk. Tehát az önkormányzatok feladata és a szociális munkásoké, mindegy kié, az, hogy beszéljék rá, magyarázzák el, hogy ez miről szól, minden, mi bekérjük pontosan a névsor, gyerekek számát, stb. És mi megyünk le, megbeszélni velük, és arra keresek nem csak adományozókat, abból is most egész jól állunk, hanem önkénteseket helyben, patronálják őket. És felügyelik is? Azért kérdezem, mert az önök honlapján a fórumon van egy bejegyzés, amit olvastam. Egy hölgy azt írja, hogy egy Nógrád megyei kisfaluban lakik, és hogy ott az önkormányzat már pályázott hasonlóra vetőmagra, stb. Nem, nincs pályázat. Világos, nem is ez a lényeg. Tehát volt egy hasonló akció, és az volt a lényeg, hogy eladták. Rengeteg család eladta. Kapja. Nem az önkormányzat adta el, hanem a család adta el. Tehát, ahhoz joga van. Tehát nincsen ilyen én nem vagyok az Attila ostora, ha megeszik az egészet, megeszik, úgy adunk, hogyha a 40 tyúkból elfogy 37, akkor is újra tudják jövőre termelni 30 szójással. Tehát a probléma nem az, én nem fegyelmezni akarok, 1-2 lopás nem lesz, ugyanis a családok személyesen kapják meg a vetőmagcsomagot is, és ahogy érkeznek a kisállatok, amit választanak a kisállatot, 1-2. Én azt gondolom, hogy ha egy kis településen minden rászoruló olyan mennyiségű kisállatot és ezzel nem az ellátásokat oldotta meg, de legalább a zöldség, gyümölcs és a fehérje szükségletük, mert a gyerekek megfelelő mennyiséget kapnak, akkor azok a feszültségek, amitől ez az ország szétrobban, ahol a nyomor és a mély szegénység megy egybe, meg fog szűnni. Köszönöm, hogy itt volt, beszámolunk a végeredményről is. Köszönöm. Ez volt már az este.